A mai videóban az árváltozási leltárról lesz szó. De mielőtt még belekezdenénk, beszéljünk egy kicsikét a leltárról. A leltár egy vagyonkimutatás, amely megmutatja egy adott időpontban, tehát adott időszakra vonatkozóan a vállalkozás vagyonát. Értékben és mennyiségben és részletes felbontásban. Készletelemenként és eszközelemenként is. Leltárral támasztjuk alá a vállalkozás éves beszámolóját jelentő mérleget is. Tehát a leltár egy vagyonkimutatás. Tehát a leltár nem más, mint egy vagyonkimutatás, amely megmutatja egy adott időpontban a vállalkozás vagyonát. A leltározás, tehát van a leltár, meg van a leltározás. Tehát a leltározás az egy tevékenység egyébként, amely során felmérjük a vagyontárgyakat. Ez történhet számolással vagy méréssel. Tehát a leltár, a sima leltár, egy vagyonkimutatás, a leltározás meg egy tevékenység. Tehát ez a különbség a leltár és a leltározás között. Tehát a leltár vagyonkimutatás, a leltározás pedig egy tevékenység, amely során felmérjük a vagyontárgyakat. Ez történhet számolással, vagy ugye méréssel, amit mondtam. A leltározás célja. Megegyezik a leltár típusával. Van vagyonmegállapító leltár, elszámoltató leltár, átadó, átvevő leltár, lecsapó leltár, rendkívüli leltár és hatósági leltár. Mindjárt mutatom képen, úgy hátha könnyebb lesz. Tehát itt láthatjuk a képet, hogy milyen leltárfajták vannak. Tehát van a vagyonmegállapító leltár, az elszámoltató leltár, átadó, átvevő leltár, lecsapó leltár, rendkívüli leltár és hatósági leltár. A vagyonmegállapító leltár a vagyon megállapítása évente egyszer kötelező, tehát a vagyon megállapító leltár a vagyon megállapítására jó, és évente egyszer kötelező. Elszámoltató leltár, ugye elszámoltatás plusz anyagi felelősség megállapítás, például belső önleltár is lehet. Tehát a cég dönti el, milyen időközönként számoltatja el a dolgozókat. Tehát ez az elszámoltató leltár. Anyagi felelősség megállapítása céljára alkalmazzák, és ezt a cég dönti el az elszámoltató leltárt. Míg ugye a vagyonmegállapítónál tanulhattuk azt, hogy ez évente kötelező. Van az átadó-átvevő leltár. Például, ugye új üzletvezető jön a régi helyére, ezért átadó-átvevő leltár. Tehát a régi elmegy, az új jön. Ilyenkor szoktak átadó-átvevő leltárt csinálni. Van még lecsapó leltár. Ugye ez a visszaélés gyanúja miatt van ilyen lecsapó leltár. Illetve van rendkívüli leltár. Ez káresemény történtekor alkalmazzák, ha betörés, lopás, esetleg vízkár, tűzkárnál van ez a rendkívüli leltár. Tehát amikor rendkívüli esemény történik, tehát rendkívüli káresemény történik. Illetve van még a hatósági leltár, ugye ez idegen bizonylat nélküli áru, illetve
idegen számla nélküli árut keres. Például a NAV, a NÉBI, a fogyasztóvédelem az mind hatósági leltárt csinál. Tehát így röviden ennyi. Tehát vagyon megállapító leltár, elszámoltató leltár, átadó átvevő leltár, lecsapó leltár, rendkívüli leltár és hatósági leltár. Ugye vannak módszerei. Ugye a standolás, robancsolás, egy-egy készletelemeket vizsgálnak. Tehát ez a standolás, tehát mindjárt ki is írom. Tehát standolás az, amikor egy-egy készletelemeket vizsgálnak át leltározás során. És van a robancsolás. Tehát a robancsolás az az azonnali ellenőrzés. Vannak különböző leltárfelvételi módszerek. Nézzük is egy ilyet. Tehát az ikerleltár. Tehát az, amikor különböző bizottságok együtt vizsgálódnak. Tehát ez az iker. Ikerleltár. Van az egyszeres. Van az egyszeres leltár, illetve van a leltárbizottság. És igazából ez a három fajta leltárfelvételi módszer van. Tehát iker, egyszeres és leltárbizottság. Tehát ikerleltár az, amikor különböző bizottságok együtt vizsgálódnak. Van az egyszeres leltár, csak egyszer vesszük fel, és semmi ellenőrzés nincs. A leltárbizottságok ugye több személyből álló csoport. Akkor nézzük is meg a leltározás bizonylatait. Ugye itt fel is soroltam. 4 pontban. Tehát a leltározás bizonylatok. Tehát manuális leltárbizonylatok szerepe már a háttérbe szorul. Tehát nem nagyon töltögetnek ki már kézzel. Már az áruazonosító rendszereknek köszönhetően már PDA-kat használnak. Tehát PDA-k segítségével elektronikusan történik a leltárfelvétel. Tehát hagyományosokat már nagyon ritkán használnak. Esetleg kisboltokban, de nagyobb üzlethálózatokban már bizony PDA-k segítségével történik ez. Hiszen nem lehetne azt a nagy áru mennyiséget felvinni kézzel. Hatékonyan és gyorsan. Ezért már PDA-k segítségével elektronikusan történik a leltárfelvétel. Na nézzük is akkor a bizonylatokat. Tehát a leltárfelvételi ív, ugye ez az első. Tehát tételes és érték hozzárendelés van. Tehát a leltárfelvételi ív, az tételes és érték hozzárendelés van. Van még leltárfelvételi összesítő, van még ugye jegyzőkönyv. Ez ugye a leltározás közben történt esemény rövid leírása. És illetve van ez a legutolsó, amit itt látunk alul, ez az árváltozási leltár. Ár és vizsgálata miatt kell megtenni ezt. Tehát ár és gazdálkodás miatt. Tehát fontos, hogy árváltozási leltár legyen, hogyha változik egy termék ára jelentősen, tehát ez az ár és vizsgálatához kell az árváltozási leltár. Ugye az árváltozási leltár fontosságáról akkor beszéljünk, tehát az értékbeni kimutatás miatt, az ár és gazdálkodás követése miatt szükséges, hiszen az árváltozás hatással van az üzlet eredményességére. Árváltozás lehetséges okai. Ugye normál árváltozás, amikor beszerzési költségben történik az árváltozás. Tehát lehet a normál árváltozás, illetve akcióváltások esetében is lehet árváltozási leltárt csinálni. Illetve
Kiárusítás esetében, leértékelés és értékcsökkenés esetében is használhatunk árváltozási leltárt. Feladatok leltározás közben. Illetve az is fontos még itt megjegyeznem, hogy akkor érdemes leltárt csinálnom, amikor az áru nem mozog. Tehát akkor érdemes ilyet csinálnom, amikor az áru nem mozog, tehát vagy zárás után, vagy nyitás előtt csinálom meg. Na de nézzük is a árváltozási leltárral kapcsolatos feladatokat. Tehát leszámolom az árut először, tehát a leértékelt termékeket el kell különítenem. Második, ugye az üzletpolitikai céloknak megfelelően az árváltozás mértékének megállapítása. Ugye a harmadik feladat, ugye a leltárfelvételi ívre történő felvezetés. A negyedik, a leltárív kitöltés, tehát ki kellje tölteni a leltárívet. Ötödik, beárazás és átárazás. Minden helyen árat kell cserélnem, árváltozás esetében. Először ugye a magasabb árakat cserélem ki. Azokat a termékeket, amik drágultak. Tehát azt fontos először megcsinálni. Aztán ami olcsóbb lett termék, azt ráérök később is. De a legfontosabb és legégetőbb probléma az, hogy azokat a azoknak a termékeknek az árát cseréljük ki előbb, amik drágultak. Hogy ezzel is elkerüljük a vevői reklamációt. Mert ha belegondolunk jobban azért, hogy olcsóbban kapja meg a terméket a vevő, mint ami ki van írva, azért nem reklamál. De ha viszont többért adják neki a terméket, mint amennyi ki van írva az etiketten, akkor reklamál. Tehát ezért kell először a magasabb árakat kicserélni. Tehát azokra a termékekre, amik ugye drágultak. És nagyjából szerintem a árváltozási leltárról ennyit tudtam elmondani. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, és további jó tanulást kívánok!